Így van, a vendégem Zelei József, kerékpáros béke nagykövet. Jól mondtam? Igen. József. Igen. Hát üdvözlöm itt a stúdióban. Szép jó napot kívánok. Hogy lesz valakiből béke nagykövet? Ez milyen belső inspiráció miért jön ez létre? Hát ennek egy egész hosszú története van, hiszen 8 éve járom már Európát, és a legelső gondolat az úgy indult el, hogy maga a sport területén szerettem volna nagyobb teljesítményeket produkálni, mint helyi, lokális útvonalak, és ezért gondoltam, hogy 2004-ben, amikor mi az Unióba beléptünk, annak tiszteletére szerettem volna egy ilyen ünnepi túrát produkálni, és emögé a sportteljesítmény mögé szerettem volna valami missziót is tenni, tehát valami gondolatiság. Szerettem volna egy olyat, hogy egy olyan gondolatot, ami mindenkihez szól, tehát ami vallástól, politikai hovatartozástól független, ami minden embernek fontos, és nekem akkor villant be ez a gondolat, hogy a béke az egyedüli, ami én úgy gondolom minden embernek a legnagyobb kincse, és az... És nagyon hiányzik így van, világból. így van, és akkoriban 2004-ben voltak azok a történésük, de előtte 2001-ben, ami meg is határozta az én indulási pontjaimat, az időpontot, a New York-i World Trade Center. Szeptember 11-e, ugyanis akkor fenyegették meg Európát is, hogy Európában is lesznek hasonló támadások, amelyek ugye be is következtek Londonban és Madridban. Mert mindig valamilyen gondolattal indul el, és ember Európában él, és akkor Európát megfenyegettek, és szeretnék valamit tenni béke érdekében, de ahogy telik az idő, egyre jobban válik érzékenyé a világ különböző tájain zajló folyamatokat illetően? Igen, hiszen 2009-ben, amikor már tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy szinte majdnem minden országot sikerült bekerékpároznom, ez kereken 36 ország volt, akkor... Ez európai 36 ország. Biciklire ül? Igen. Teker, bicikli van valami jelzés, hogy én a békét hirdetek? Igen, ennek van egy logója, és a kerékpáromon mindig van a magyar zászló természetesen, és ugye mindig annak az országnak a felségjele zászlója, ahol éppen kerékpározom, és ezeket mindig viszem magammal, és úgy, ahogy a hajók, ahogyan átlépik a határokat, én is úgy zászlót cserélek mindig, és annak az országnak a zászlója is kint van a kerékpáromon. Hány kilométer van a lábában eddig? Ez 30 000 kilométer. 30 000 kilométer. És emberek hogy reagálnak, amikor meglátják egy magyar embert biciklivel, és jelzi, hogy békéről szól a történet? Mi a reakció? Hát az első azt hiszik, hogy olasz vagyok. Igen? Tehát ez az első reakciójuk, hogy olasz, ugye a piros-fehér-zöldet azt ők, mivel fekve van, keverik a zöld-fehér-pirossal, de ez hamar kiderül, és azt lehet mondani, hogy a legnagyobb örömmel, a legnagyobb lelkesedéssel, és azért is volt nekem ez a gondolatom, hogy viszek magammal egy könyvet, egy békekönyvet, és az nem csak azoknak a politikusoknak, városvezetőknek, államfőknek a privilégiuma, hogy ebbe beírjon, hanem a sarki fűszerestől kezdve a benzinkutasig, a zöldségesig. És mindenki beírja a maga kis gondolatát a saját nyelvén. Államférfi fogadta ön? Igen, igen. A miniszterek, akkor a polgármesteri hivatalban a főpolgármesterek, illetve államtitkárok, leginkább sport, kulturális területen. Ez az a békekönyv, ez az igaz? És ebben vannak különböző nyelven, bejegyzések, pecsétek, gondolatok. Minden, ami még... hogy mondjam, a különböző élmények. Ott most idén 2011. szeptember 11-én szeretne New Yorkban, a World Trade Center helyén az amerikai elnöknek átadni egy békezászlót? Nem. Tehát az úgy történne, hogy én kiutaznék már egy hónappal előtte, tehát augusztus 10-e körül érkeznék New Yorkba, és egy kis amerikai kerékpártúrát tennék, tehát ez a kicsi, a európaiakhoz képest kicsi, mert ez 3000 kilométer lenne. Felkeresném az ott élő magyarokat, felkeresném a városvezetőket, oda is lenne már egy amerikai békekönyv, és tulajdonképpen ezt a 10. évfordulónak az emlékére a New York-i World Trade Centeren elkövetett merénylet 10. évfordulójára. Én kívánom önnek, kedves József, irigyésen méltó, amit csinál. Kívánom, hogy igazi békeharcossá váljon. Köszönöm, hogy eljött és Én is köszönöm. És most Anita világ.